Takto, moja sestra sa pýtala takú otázku, že či muž môže panovať, vládnuť nad ženou a že či proste môže zájsť dole slnko v hneve nad hnevom muža a že proste sú niektorí ľudia, ktorí si robia nároky na to, že to je už Bohom tak zariadené, že muž má vládnuť nad ženou a že vôbec, keď aj ublíži tej žene, takže si už nemusí pýtať žiadne odpustenie, alebo nemusí riešiť veci. Žena má stiahnuť chvost a uši a proste má byť spokojná a tak ďalej. To sme odpovedali. A moja otázka je na toto asi táto. Moja odpoveď je táto. Že áno, Pán Boh stvoril muža a ženu. Igen, az Úr, Isten megteremtette a férfit és a nőt. A skutočne dal to, aby muž sa stal hlavou svojej rodiny. És valóban megadta azt, hogy a férfi legyen feje az ő családjának. A Pavel nám toto v liste Korintianom veľmi jasne vysvetľuje. És Pál apostol ezt a Korintusbeli levélben nagyon tisztán magyarázza. A hovorí o tom, že hlavou muža je Kristus. És beszél arról, hogy a férfinak a feje Krisztus. A hlavou ženy je muž. És a nőnek a feje pedig a férfi. Ja nechcem robiť súdcu v tejto oblasti. Én nem akarok bíró lenni ebben a kérdésben. Ale ja chcem hlbšie ísť len ako niektorí ľudia povrchne čítajú písmo. De én mélyebben akarok menni, mint némelyik ember, akik csak felszínesen olvassák az igét. Boh nie tak myslel tieto veci, že muž má panovať nad ženou. Isten nem úgy gondolta ezeket a dolgokat, hogy a férfi uralkodjon a feleségén. Ale práve naopak, muž má prežívať hlbokú, vážnu zodpovednosť pred Bohom. Hanem, hogy a férfi átélje azt a nagy felelősséget az Úr előtt. Za svoju ženu. Az ő feleségéért. A potom aj za svoju rodinu. Utána az ő családjáért is. To nie je to, že žena, ty ma poslúchaj. Nie tam to začína. Az nem ott kezdődik, hogy asszony, te engedelmeskedj nekem. Ale to všetko začína tam, na kolenách. De az minden a térdeken kezdődik. Tam to začína, že stojím pred Bohom. Ott kezdődik, hogy ott állok az Úr előtt. Ako muž. Mint férfi. Ako hlava rodiny. Mint a családnak a feje. A cítim veľkú zodpovednosť za svoju ženu. És nagy felelősséget érzik az én feleségem. A takisto cítim veľkú zodpovednosť za svoje deti. És ugyanúgy nagy felelősséget érzik a gyermekeimért is. A preto túto zodpovednosť takto cítim. És azért érzem ezt a felelősséget. Lebo viem, že moja žena, ona nie je moja. Mert tudom, hogy az én feleségem nem az enyém. A moje deti to nie sú moje. És az én gyermekeim nem az enyémek. Ale moja žena prvorade patrí Pánu Ježišovi. Hanem az én feleségem elsősorban az Úr Jézushoz tartozik. A moje deti patria Pánovi. És az én gyermekeim az Úrhoz tartoznak. A ja som od Pána dostal svoju ženu. És én az Úrtól kaptam az én feleségemet. A ona, ale nie tak, že to je tvoja, de nem úgy, hogy az a tiéd, ale to je tebe požičaná. De az neked van kölcsönözve. A muž nesmie si mysleť, že žena je jeho vlastníctvom. És a férfi nem gondolhassa azt, hogy a asszony az ő tulajdon. Ten prvý základný omyl v myslení mužov je v tom, keď si myslia, že žena je jeho vlastníctvom, mužovým vlastníctvom a muž si s ňou môže robiť, čo chce. Az első alapvető tévedés az, amikor a férfi azt hiszi, hogy az asszony az övé, és azt csinálhat vele, amit akar. Ale to je
to je niečo, čo je požičané od Boha. De az valami, ami csak kölcsönzve van az Úrtól. A ty budeš musieť vrátiť svoju ženu. És neked vissza kell adni a feleséget. A budeš sa musieť zodpovedať za tým, ako si s ňou jednal. És majd felelni kell azért, hogy hogyan bántál vele. Každý škrabanec je napísaný na jej duši. Minden karcolás ott van az ő lelkén. A Pán to prečíta. És az Úr elolvassa. Každé zranenie, ktoré spôsobíš svojej žene, Minden sebesülés, amit okozol a te feleségednek, je napísané jasným perom na papier alebo na list, na stránku jej duše. világosan oda van írva tollal az lelkének az oldalára. A jedného dňa sa ťa opýta Pán, kde je tvoja žena? És egy napon majd megkérdi tőled az Úr, hol van a te feleséged? Ako si s ňou zaobchádzal? Hogyan bántál vele? Čo si napísal na jej dušu? Mit írtál az ő lelkére? To sa nedá vygumovať. Aztán nem lehet kiradírozni. To je tam. Az ott van. A on to Boh bude všetko čítať. És ő azt mindent el fogja olvasni. A Boh ťa bude podľa toho hodnotiť. Az Úr azt szerint fog tégedet értékelni, Že aký si mal charakter. hogy milyen volt a te jellemed. Či si mal charakter Ježiša Krista, Hogy az Úr Jézusnak a jelleme volt benned, alebo sebeckého Adama. vagy a önző Ádámnak a jelleme. Mnohí mužovia používajú Božie slovo, Sok férfi használja Istennek a szavát, igéjét, aby zakrývali svoje vlastnú prevrátenosť. hogy eltakarják az ő saját förfordultságukat. A aby kryli svoju vlastné sebectvo a chamtivosť. És hogy takarják az ő saját önzésüket és kapzsiságukat. A oni si myslia, že sú ešte v práve. És ők azt hiszik, hogy még a törvényben vannak. Vagy joguk van még rá. Viete, ja keď vidím, že Zuzka je smutná, Tudjátok, hogy én látom, hogy a Zuzka, az én feleségem szomorú, ja nemôžem byť spokojný. én nem lehetek elégedett. Ja musím sa opýtať, čo sa stalo. Nekem meg kell, hogy kérdezzem, hogy mi történt. Ja nemôžem sa tváriť, že to je jej vec, to je jej problém. Én nem viselkedhetek úgy, hogy az ő dolga, az ő problémája. Ale to je môj problém. To musí byť môj Hanem az problém. én probléma, az muszáj, hogy én problémám legyen. A ja musím sa tak skloniť, aby ona, nie na silu, viete, ako s nejakým hasákom alebo s niečím otvoriť srdce, no povedz už, alebo no, otvor si už tú papulu. És nekem le kell hajolni, hogy nehogy úgy tűnjön, hogy valami pajszerrel kitékom az a szívéből. Nyisd már meg a szádat, mondd el végre. Nie takto. Nem így. Vyžadovať otvorenosť, Követelni ezt a nyitottságot, ale pokoriť sa. hanem megalázom. Možno v slzách. Lehet, hogy könnyek közt Ublížil som ti, moja dara. megbántottalak, drágám. Otvor sa mi, povedz. Nyíj meg előttem, mondd el kérlek. Nie na silu. Nem erőszakkal. Nepomohlo jedno za ucho, bude druhé. Pam. Nem segített rá, első pofona segít majd Však sa otvorí. majd megnyílik. Niektorí muži takto si myslí. Ale tá zodpovednosť nás nesie dole. Hanem az a felelősség lefelé visz bennünket. Tá zodpovednosť nás nesie dole na kolena. Az a felelősség visz bennünket a térjeinkre, Pred našim Bohom, ami Urunk előtt, ale aj pred našimi drahými. de ami szereteink előtt is. Jednoducho, preto sme veľkí, Egyszerűen azért vagyunk nagyok, lebo sme malí. mert kicsinyek vagyunk. Preto sme prví, Azért vagyunk elsők, lebo sme poslední. mert az utolsók vagyunk. Preto vládneme, Azért uralkodunk, lebo sme sluhami všetkých. mert mindenki szolgái vagyunk. A keď toto takto nefunguje v nás, És hogyha ez így nem működik nálunk, tak robíme tlak a manipuláciu.
akkor nyomást és manipuláció A gyakorolunk, nič nefunguje v našich vzťahoch. és semmi sem működik a mi kapcsolatainkban. Teda v žiadnom prípade muž nemôže sa chovať ako nejaký lord alebo nejaký barón, Tehát semmilyen esetben a férfi nem viselkedhet úgy, mint valami lord vagy valami báró, ale jeden muž musí byť jeden zodpovedný otec, hanem a férfi kell, hogy egy felelősség és apa legyen, ktorý raz bude vrácať, všetko bude odozdávať svojmu Bohu, čo mu Boh dal. amely egyszer majd mindent vissza fog adni az ő Istenének, mindent, amit kölcsönbe kapott tőle. A on prezápasuje vo svojom srdci És átküzdi az ő szívébe, a zápasí vo svojom vnútri, ako sa to stane, keď ja to všetko oddám Pánu. és ő küzd az ő szívébe, hogyan történik, hogyha én majd mindent átadok az Úrnak. Či ma Pán pochváli, Hogy az Úr megdicsére engemet, alebo či ma Pán zavrhne a povie, choď ty sebec, ty egoista, Adams, starý Adam, vagy az Úr poď spred mojich vagy očí. az Úr megvet engemet, és azt mondja, menj el, te önző Ádám a szemem elől. Ty si stále len svoje vlastné hľadal. Te mindig csak a sajátodat kerested. Ty si svoje vydobil pri žene a žena trpela. Te a magadét kiharcoltad a feleségednél, és a feleséged szenvedett. A tak si to riešil, že si jej povedal, to je tvoj problém. És úgy kezelted az egészet, hogy ez a te problémád. A ona vzdychala a plakala pod ťarchou tvojho starého egoistického charakteru. És nyögött és szenvedett a te régi énednek a terve alatt. Myslíte si, že Pán Boh len to tak, ale no dobre, bolo čo bolo, no tak poď do mojej slávy, tu pozri takú zlatú stoličku som ti pripravil, tu budeš sedieť. Azt hiszitek, hogy az Úr lesz csak úgy, jó van, történt, gyere, itt van az aranyszéket, ezért fogsz majd ülni. Takú dobrú podušku som ti tam na to dal, aby mi netlačil zadok. Olyan jó ülőkét is készítettem neked, hogy ne nyomja a hátsódat. Myslíš, že Pán Boh takto chaoticky rozmýšľa? Azt hiszitek, hogy Isten ilyen káoszszerűen gondolkodik? Keď si ty tak robil, ty si myslel, že aj ja tak budem rozmýšľať, hovorí Boh. Te azt hitted, hogyha te úgy cselekedtél, én is úgy fogok gondolkodni, mondja az Úr. Ty si myslel, že keď ty si prevrátený vo svojom charaktere a nie si ochotný sa meniť na charakter Kristov, a ja budem taký, hovorí Pán. Te azt hitted, hogyha te föl vagy fordulva a te gondolkozásodba, a te karakteredbe, majd Én is olyan lesz. én is olyan leszek, mondja az Úr. Nie. Nem. Ja budem súdiť spravodlivý súd. Én igazságosan fogok ítélni. A viete, keď vidím svoju ženu, že je smutná, Tudjátok, hogyha én látom az én feleségemet, hogy szomorú, ja idem do svojej komórky na kolena. én elmegyek az én kamrácskámba a tégdeimre, A korím svoje srdce és megalázom az én szívemet, a prosím Pána, že nech čokoľvek, ak ja sa opýtam Zuzky a čokoľvek mi povie nepríjemné, és kérem az Urat, hogyha én megkérdem a Zuzkától, és bármilyen kellemetlenséget mond nekem, že ja v pokore to príjmem. hogy én alázatba el tudjam fogadni, Len aby sa uzdravilo jej srdce. csak hogy meggyógyuljon az ő szíve, Aby ona bola šťastná. hogy ő boldog lehessen, Aby bola šťastná vo svojom Pánovi. hogy ő boldog lehessen az ő Urában, Aby mohla povedať, Pane Ježišu, hogy megmondhassa azt, hogy Uram Jézus, mala som kríž na tomto svete, volt keresztem ezen a világon, ale ďakujem Ti, de köszönöm neked, že uprostred toho všetkého si ma obkolesil takými ľuďmi hogy mindazok közepette olyan emberekkel vettél engemet körül, a s takým manželom, és olyan férjel, ktorý mi bol nápomocný. és olyan férjel, amely nekem a segítségemre volt. Aby ten kríž ma nezgniavil, nezničil.
hogy az a kereszt ne tegyen engemet tönkre, ale aby ma ten kríž vychovával. hanem az a kereszt neveljen engemet. A o to ide. Arról van itt szó. Tu nejde o vláde. Itt nem a uralkodásról van szó, Keď muž má byť hlavou rodiny. mikor a férfinak, a családnak a feje kell, hogy legyen, Ale ide o zodpovednosť. hanem a felelősségre. A pozrite sa, prvá rodina, Adam a Eva, Nézzétek meg az első család, Ádám és Éva, zlyhali. kudarcot vallottak. Eva zobrala ovocie Éva elvitte a gyümölcsöt, a dala Adamovi. Jedznie. és odaadta Ádámnak, egyél belőle. A Adam ochutnal a hovorí, dobre, És Ádám megkóstolta, azt mondja, jó, ale vieš, pán nám povedal, že z toho nemáme jesť. de tudod, az Úr azt mondta, még nem eltünk ebből. A potom prišiel pán. És utána jött az Úr. On prišiel k Eve. Eva, Eva, čo si to robila? És odajött Évához, Éva, mit cselekedtél? Tak to začalo. Így kezdődött? Koho si zobral prvého na paškál, pán Boh? Kit szólított előre az Úr? Koho bral prvého na zodpovednosť? Kit vett felelősségre érte az Úr? Evu, ktorá zlyhala? Čo si to urobila? Éva, te ki kudarcot vallott? Mit cselekedtél, Éva? Joj, Eva, teba na chvíľu nechať bez dozoru. Katastrofa. Jaj, Éva, tégedet egy pillanatra felügyelet nélkül hagyni, az egy katasztrófa. Tak to jedná Boh Így cselekedett az Úr, a tak to bude, tak ako bolo na počiatku, tak bude aj nakoniec. és úgy, ahogy a kezdetben volt, úgy lesz a Viete, ako bolo na počiatku? Tudjátok, hogy volt a kezdetekben? Poď sem, Adam. Gyere ide, Ádám. Prečo si počúval na hlas svojej ženy? Miért hallgattál a feleséged szavára? Na čo mám počúvať? És mire kellett volna neki hallgatni? Na hlas Pánov. Az Úrnak a szavára. Sú niektorí muži, aj kresťanskí muži, ktorí hovoria, ja nemám počúvať na teba. Žena. Vannak némely keresztény férfiak is, akik azt mondják, hogy nekem nem rád kell hallgatnom, Éva. Ale to nie je to, že nemáš počúvať na svoju ženu. De azt nem azt jelenti, hogy ne hallgassál te Ale predovšetkým feleségedre, máš počúvať na hlas Pánov. hanem elsősorban az Úrnak a szavát kell, hogy hallgass. Ty musíš mať na zreteli, brat môj, muž, rodiny. Neked a szemed előtt férfi a családfője, Ty musíš mať slovo Pánov. a szemed előtt az Úr szava kell, hogy legyen mindig. A už potom žena hovorí, čo hovorí. És akkor az asszony mondhat, amit mond, Ak sa to zhoduje s tým, čo hovorí Pán Ježiš, hogyha egyezik azzal, amit az Úr Jézus mond, objím ženu, öleld át a feleségét, vyboskaj ju csókolgasd, a povedz Halleluja. és mondd azt, hogy halleluja. A keď žena nie tak hovorí ako Pán, De hogyha a felesége nem úgy beszél, mint az Úr, ale šomre, brble, nincs ilyen Iván, ugye? hanem hadar és össze-vissza beszél, Andrejka inom nič, kde šomranie nie. Dobre. No ale povedzme, že tá žena šomre a brble, de mondjuk rá, hogy az a feleség össze-vissza beszél, čo urobí? mit csinálsz? Nie, objať ju treba. Nem, átölelni kell itt. Povedať, ale Pán Ježiš hovorí toto. És azt mondani, de az Úr Jézus ezt mondja. A teraz sa sama rozhodni, alebo sama zváž, či budeme počúvať Pána Ježiša, alebo toto tvoje šomre. És most magad döntsd el, hogy az Úr Jézus te fogom hallgatni, vagy a te dünnyögésedet. A potom ju obím a skrikni halleluja. Aztán öleld át, és azt mondd, hogy halleluja! Takže takto je s tou vládou mužovou. Tehát így van azzal a térnek a uralkodásával a családban. Muž si musí hlboko zodpovedať. Na Božom súde nepôjde najprv žena. A
férfinak mélyen felelni kell a dolgokért, a nő nem fog felelni az Istennek ítéletével. Ty môžeš hovoriť ako Adam. De beszélhetsz úgy, mint a Ženu, čo si mi dal. Az az asszony, amit adtál mellém. Tá mala taký jazyk. Annak olyan nyelve volt, Proste ako had. mint a kígyónak. Takú mala papulu jak kráva. Olyan pofája volt, mint a tehénnek. Nebolo ju možné zastaviť. Nem volt lehetséges megállni. Môžeš čokoľvek hovoriť. Mondhat bármit. Môžeš sa akékoľvek argumenty môžeš zbierať. Bármilyen... Mi az argument? Bármilyen kifogásokat gyűjthetsz. Ale ani jeden argument Pán nepríjme. De egy kifogás se fogad el az Úr. Dokonca môžeš ho obviňovať, že ty si mi dal túto ženu. Ráadásul vádolhatod meg az Urat azzal is, hogy te adtad nekem azt a feleséget. Vieš, čo ťa bude súdiť? Tudod, mi fog tégedet ítélni? Slovo Pánové. Az Úrnak a szava. Či si počúval na slovo Pánové, alebo na slovo ženy. Hogy az Úr szavára hallgattál, vagy a feleségét szavára. Či si počúval na slovo Pána Ježiša, alebo na slovo svojej ženy. Hogy az Úr Jézus szavára hallgattál, vagy a feleségét szavára. Sú niektorí ľudia, ktorí mi prídu a hovoria, ľudia toto hovoria, tamto hovoria, hento hovoria. Sú celí zmetku kresťania. Vannak emberek, akik azt mondják nekem, az emberek azt mondják, teljesen össze vannak zavarodva és keresztények. A ja sa opýtam len to, a čo hovorí Pán Ježiš? Én csak annyit kérdek tőlük, hogy mit mond az Úr Jézus. Povedia mi, že čo hovorí do tej situácii Pán. És megmondják azt, hogy mit mond az Úr Jézus ebben a helyzetben, ők azt tudják. A hovorím, a prečo počúvaš na tie hlasy? És miért hallgatsz azokra a hangokra? Prečo nepočúvaš na slovo Pánové? Miért nem hallgatsz az Úrnak a szavára? Vidíte, aký bol ten súd Boží voči Adamovi? Lássátok, milyen volt az a ítélet Ádámmal szemben? Prečo si počúval na hlas svojej ženy? Miért hallgattál a te asszonyod szavára? No a aký hlas som mal počúvať? És milyen hangot kellett volna? No predsa na môj hlas. Hát a én szavamat, én hangomat kellett volna. Na hlas Boží. Az Úr szavát. Amen. Amen. To bol hriech Adam. Az volt Ádám bűne. A preto boli vyhnaní obidvaja. És azért voltak kiűzve mindketten. Preto sú mnohí, aj kresťania, vyhnaní z toho raja pokoja Božieho. Azért van sok keresztény kiűzve abból az Istennek a nyugalmi paradicsomából. Pretože oni počúvajú na ľudské hlasy. Azért, mert ők emberi hangokra, szavakra hallgatnak. Počúvaš ty vôbec na slovo Pána Ježiša? Hallgatod te egyáltalán az Úr Jézusnak a Zaujíma szavát? ťa vôbec, čo hovorí Pán? Érdekel egyáltalán, mit mond az Úr? Do tej tvojej situácii. Abba a te helyzetedben? A podľa toho sa zariaduješ. És azt szerint rendezed a életedet? Alebo Vagy pobehuješ ako splašená sliepka. Vagy futkosol, mint a ilyet csirke, A hľadáš si pri plote dievu. és keresed a kerítésen a lukat, vagy a kiutat. Ale Boh nie takto chcel. De az Úr nem így akarta. On tak chcel, aby si mu dôveroval. Aby si sa stíšil. Az Úr azt akarta, hogy bízzál benne, hogy csendesedj el. Tak som veľmi vďačný Pánu. És én nagyon hálás vagyok az Úrnak. Viete, nemyslíte si, že ja to dokážem ideálne aj so Zuzkou, ten náš manželský život dokážem stále v ideálnom stave držať. Tudjátok, nem gondoljátok azt, hogy én mindig képes vagyok tökéletesen tartani az én házasságomat Zuzkával, az én feleségemmel. A ja niekedy jednoducho zlyhám. Én is néha kudarcot vallok, A ja niekedy ju zarmútim. és néha elszomorítom őtet. A neraz vidím také rozpaky v jej očiach, že tak malo to vôbec význam, že som roky stála tak verne pri tebe. És néha látom az ő szemébe azt, hogy volt egyáltalán értelme annak, hogy hűségesen ott álltam melletted. A keď vidím, že ona padá do takéhoto
do takéto pochybnosti, és mikor látom, hogy ő ilyen kételyekbe esik bele, tak na mňa prichádza ťarcha zodpovednosti. akkor jön rám a felelősségnek a terhe. Taká ťarcha zodpovednosti. Olyan felelősség teher, Čo ak som zlomil jej vieru? mi hogyha összetörtem az ő hitét? Čo ak som zničil jej dôveru v Pána? Mi van, hogyha összetörtem az ő hitét az Úrban? Ako sa ja zodpoviem pred Bohom? Mit mondok én az Úr előtt? Poviem mu, Páne, ja som 1000 kázal evanjelium. Megmondom neki, Uram, én ezek előtt hirdettem a te evangéliumodat. Ja som stovky ľudí priviedol k Tebe. Én emberek százait vittem eléd, Viete, čo mi povie Pán Ježiš? vezettem eléd. To ma nezaujíma. Azt fogjátok, tudjátok, mit fog nekem mondani az Úr Jézus? Engemet ez nem érdekel. Mňa to zaujíma. Engem az érdekel, Kto si Ty? hogy ki vagy te, Čí charakter máš? hogy a jellemed olyan, Či máš charakter môj? hogy van-e benned van az én jellemem. Ty sa neospravedlníš náhradnými skutkami. Te nem tudod magadat helyreigazítani, vagy pótcselekvésekkel. Igazolný. Nem tudod magadat igazolni pótcselekedetekkel. Pretože ich Pán nepríjme tieto náhradné skutky. Mert az Úr nem fogadja el ezeket a pótcselekedeteket. Jemu vždy ide o podstatu. Neki mindig a lényeg a fontos. A viete, keď ja vidím, že niečo som zbavral a pokazil, Tudjátok, hogyha én látom azt, hogy valamit elrontottam és tönkretettem, ja idem pred Pána, én megyek az Úr elé, revem, sírok, bőgök, reve moja duša Bohu. sír az én lelkem az Úrnak, A kričím, Bože, buď mi milostivý. és felkiáltok, Uram, légy hozzám, To, čo som zbavral, to, čo som pokazil. azt, amit elrontottam, azt, amit tönkretettem. Ó Bože, Ó Istenem, daj mi šancu, adj nekem esélyt, aby som to vedel opraviť. hogy helyre tudjam hozni. Za 36 rokov manželského života A házasságom, a 36 év házasságom alatt môžem vám povedať, elmondhatom nektek, Boh mnohokrát dolámal moje srdce. Isten nagyon sokszor összetörte az én szívemet. Ale nie preto, že iní ho dolámali. De nem azért, mert mások törték össze. Iní nikdy tak moje srdce nedolámali, ako som ho dolámal sám. Soha senki más nem törte úgy össze a szívemet, mint én, saját magamnak. Lebo nikdy nikto tak nedokázal ublížiť v živote, ako som dokázal ublížiť ja. Okozni az életemben, mint én. Ani iným ľuďom som nedokázal. Proste jednoducho som videl, že to moje srdce musí byť lámané. Másoknak se tudtam. Másoknak se tudtam bebizonyítani. A tak je to, moji drahí, že tá zodpovednosť pred Pánom na tom Adamovi je. És úgy van az, kedveseim, hogy ez a felelősség a Ádámon van.